nekem ez az álomlistám, ez a bizonyos, ami álmomban versmaraton szólt, és ezen az álomlistán előkelő helyen van a következő színművészünk, Hallai Péter. Nagyon nehéz második nap József Attilát mondani, mert hát valószínűleg már minden József Attila verset elmondtak az első napon. Én megmondom őszintén, hogy nagyon felkészült vagyok József Attila szobrokból, szoborból, ugyanis József Attila gimnáziumba jártam, és 1965-ben gimnazista koromban én avattam föl egy József Attila mellszobrot. Na most alig 30 év múlva a gimnázium Szent Imre nevet vette föl, és átköltözött az Egri József utcába, tehát az Egri József utcai József Attila gimnáziumba, és a szobrot akkor már Jordán Tamással átvittük, hát nem kézben, de vitték, de fölavattuk. Eltelt egy 7-8 év, amikor szólt az igazgató, hogy ismét visszük a szobrot. Ezúttal a Váli úti iskolába került, az lett a József Attila gimnázium. Két gyönyörű, hogy hívják ezt a zöldet, örök zöldet, az egyik kisebb volt, a másik nagyobb. És ott is Jordánnal fölavattuk a szobrot, majd utána az igazgatónő mondta, hogy ne pihenjünk, mert azt hiszem még majd megyünk tovább. Na most én megmondom őszintén, hogy nem lustaságból, de 65-ben is ugyanazt a verset mondtam, mint 2004-ben vagy 5-ben. Úgyhogy van valami, szóval örök. Hát ez a vers. Nagy László, József Attila. Miért játszott a szíved, te szerencsétlen? Rombolva magad a szüntelen télben, építve dalra dalt, s kifúlva, kigyúlva, ésszel mérhető pontokon is túlra. Tudatod, miért nyilalt? Hiszen te tudtad, dögbugyor a vége e pokoli útnak, ott a hit is kihalt, hiszen te tudtad, álmaid orra buktak, magad örökre kicsuktad, s járhatod a téboly havát, s árván idétlen emberségre, hűs szerelemre étlen, villámló tálból eszed a halált. Tudtad, tudom én is, a nagy te vagy, s te, a mindenség summás legénye, részt se kaptál, pedig az egészre futotta érdemed. Érdemes volt-e ázni, fázni, csak a jövő kövén csírázni, vérszagú szörnyekkel vitázni, ha ráment életed? Csak szólhatnál, hogy érdemes. Mert csontom, vérem belerémül, képzetedhez, ha én állítok végül józan záró mérleget. Tört fel a törvényt, ne latold, a porból vedd fel kajlak kalapod, vértanú válladat, a kifordult nyakcsigolyákat rendbeszedve, két kisírt szemmel, tüzes ükerkörrel, nézz a szemembe, hogy rendülne bele a mohó emlék nélküli enyészet, az egek mirigyrendszere, se megváltatlan földi lét. József Attila! Te add nekem a reményt! Mert nélküle romlott a napvilág, a vér eves, bár a fogad vicsorog, bár a nyaka csikorog, bólincs, hogy érdemes. Cáfold meg halálos logikát, te glóriás, te kintól bélyeges, képzetemre bízzál édes munkát, mert én már úgy szorgoskodik, hogy a sarkamtól torkomig forraszt rám forró hamubundát, radioaktív iszonyt. Félek, hogy minden rejtelmet kibont, s többé már semmi se fáj. Hogy el ne jussak
soha a masíkra, elém te állj. Segíts, hogy az emberárulók szutykát erővel győzze a szív, szép szóval a száj. A Dunánál. Petri György verse. Szép nagy folyam ez, több rokonomat belelőtték, úsztak lótetemek hullák 44-ben, szovjet hadiszállítmányok később. Jött ezután Bős Nagymaros, így aztán elúszott a Duna is. Kedves Attila, Duna nincs már. Hol vagyunk már attól, hogy dinnyehéj, a szar úszik, durva ipari szenny. A te Dunád már nincs, gyorsforgalmi út. Nem lehet, nem érdemes már oda menni. Dunalmás sincs már, ahol oly sokat ültünk Majával a zúgónál. Ez egy hajdan volt vízi malom környéke, ahol észszerű mértékben duzzasztották a vizet. Dőfös Vikend falu lett, új gazdagok lepték el, úri rablók. Csupán a temető, az még olyan, amilyen volt, és még mindig ott van Csokonai lillájának a sírja. Ha csak el nem lopták temetőfosztogatók, a sírkő rablás mára úgynevezett húzó ágazat lett. A múlt századi szép álmok, Duna konföderáció, értelmesek voltak, éppen ezért elvetendőek. Térségünkben soha nem tengett túl a racionalitás. Észszerű megbékélésre semmi remény. Hosszú távon fognak vegetálni, növekvő nyomor közepette a nemzeti tébolydák. De azért én azt mondom, hogy nem. Hagyjunk már végre föl a reménnyel. Lehet élni hit és perspektíva nélkül. Már Horácius is megmondta, carpe diem, vagyis éljünk egyik napról a másikra. Jövő nincs. És egy vidámabbat is, nincs köze József Attilához, és nagyon rövid. Fodor Ákos, három negatív szó. Nincs, semmi, baj.